Sziasztok, itt újra ezután. Most a Phoenix Fire és Eternity Trials and Tribulations-t fogom játszani. Méghozzá az Ace Attorney Trilogy segítségével. Amit nem által tudnotok, hogy az Ace Attorney Trilogy PC-ről van, és de PC-ről csak idén készítették. Igaz, hogy több mint 10 éves a Phoenix Wright végjátszás, de a PC verzió csak idén járt meg. Ace Attorney-t is a Justice for All-t már megcsináltam. Itt az idő belevágni a Trials and Tribulations-be. Itt is lehet vívmányokat szerezni, de a lenezemben megszerezhető vívmány a lawyer can only cries when it's all over. De amit csak úgy lehet megszerezni, hogyha megnyeri, összes ügyet meg tudjátok oldani. Itt most két epizódban jelenleg, azért mert csak egyet csináltam meg. Tehát az első Turnabout Memories. Miről szól ez? Ez egy előzmény. Még 5 éve ezelőttiről. Mielőtt belekezdenénk a másik epizódban. Azelőtt 5 évvel. Ja, és még valami. Igaz, hogy csináltam belőle jelírás kihívást. Most döntsétek el, hogy az első epizód után csinálok-e a jelírás kihívást az Ace Attorney második epizódjából. Hogyha azt mondjátok, hogy beleegyezzek, akkor majd azzal fogom folytatni. És majd jön lehet az után a Trials and Tribulations második epizód. Az első epizód két részes. De is aki nem tudná, a Tribulations az gyötrelem. Phoenix Wright. Valakivel beszélget. Egy lányról beszélget. Hogy ne találkozzon vele. Az a saját érdekemben. Hogyha találkozna vele, az rossz. De nem hisz neki. És bármit is mondott... Hát ki tudja, mit mondott. De tanulja lett annak, hogy meg. Meghalt az, akivel beszélt. És nem öltette. Öt éve korábban. Mi a fej második pere? Jó van, tehát miért kezdenénk, már mondok is valamit. Ezen a peren nem Phoenix Wright-ot fogom irányítani, hanem Miafét. A mentorát. Ez az előnek a harca. Méghozzá a legkeményebb. És ez lesz az... Elég ideges. Marvin Grossberg. Jó reggel. Kéri, hogy lenyugtad itt. Azért nyugtad le, hogy te beletartóztatásra rá kell, melyik gyanús viselkedés. Az látja, jó. Áj, nem tudom, az látni. Azt gondolja, hogy ez az első pere. De... Marvin Grossberg mellette lesz. Ez a második pere. Nem véletlenül mondja, hogy a második. Mert ez a legnagyobb csatája.
azt akarná, hogy ő vállalja a Finis Wright Perry. Hogy minden megtanult arról az ügyről. Szóval ne hagyjam, hogy a kliensem idegesek lássa. Szóval a Pink Sweaterben van az a kliens. Pink Sweater ilyenkor beteg. Ezért rejtegeti a száját. Így csörög. Beteg vagy? Right. Ezért van az a maszk, mert megfázása van. Legyek kedves mindig. Nem kell félni. Hát igaz, hogy nem kell félni, mert tudom, milyen kérdésre a választ. De megígérem, hogy megmentek. Mivel ez 5 évvel ezelőtt történt, ezért, hogyha valaki, aki elveszti ezt a pet, akkor nem volna részítő is Justice for All. Tehát úgy kéne hozzáállni, hogy alakult meg az észítő, meg a Justice for All. Mert hogyha ezt a pet elveszteni, akkor az első készülje nem is jönne létre. Elég elsőnek kell lennem, bizony. Szóval kit irányítok, az mi a fej, és elég új ehhez enni az ügyvédi karrierni. Egy éve ezelőtt volt először peren. De óriási trauma volt neki az a per. És ő gondolta, hogy jönne, hogy nem venne részt még egy peren. És most megint itt van, de ezúttal nyerni fog. A kliensét és magáért. Hát óriási trauma érte az első peren, és nem véletlenül, és az első peren is be fogják majd mutatni a négyik epizódban, ami azt jelenti, hogy nehéz is volt az a per bizonyára. Máskülben, de miért lenne a 4 epizódban benne? Mi a fej és Marion Gosbeck kontra Winston Payne? A védelem készen áll? A vád készen áll? Mi a fej? Tehát most már csajt láthattok, de miért csak... Egy ügyvédnő az, akit irányít, aki így máshogy fogok tiltakozni. Hogy erre készüljetek. Mert még a bestomba is be akarom tenni. Akkor jutatni be, hogy beteg. De hát itt a... Igen, egy újonc vagyok. Ne felejtjétek, az első epizódnál az apukat mindig megmondják. Itt ugyanaz lesz a helyzet, mint a Justice for All-ban. Ugyan, hogy két részes. És ugyanolyan bajba kerül, mint a végére, mint a Justice for All-ban. Kemény nézés, keményt végrehajtani, mert nem szabad, hogy megijesszem. Like this. Nyitó beszéd. Se tudja, hogy egy veterán, mint ő babysittert egy új védőügyvéd.
Ne aggódj, kislány. Kislányok meri nevezni. Nem fogja a vége. Ivy University-n történt a gyilkosság. Az áldozat Doug Swallow. Egy 4 éves tanuló a gyógyszerészetnél. Mégis egy fiatal volt. Ja. Így történt a gyilkosság. Hívták a rendőrséget. Szóval a vádlott emiatt volt gyanús. Ez ma már beteszik a bizonyítékba. Mi a halál oka? Hát egy szokatlan halált halt. És most elvárja, hogy a védelembe árulja az okát. Gentilben! Most meg kell válaszolnom, hogy mi a halál oka. Az összes fát nem olvastál teljesen. Igen, a gyalpokat mindegyik az első, minden első epizódban megmondják, hogy nézek bele ide. Na, ide kell benézni. Erre nyomhatsz a profile-ra. És kész. De óvatosan kell veszem, mert válaszol. Most légyek óvatos, mert mindentőt is adhat. Nem hagyhatom, hogy az ügyész túljáról az eszemem. Csak tabulátor kell ezt nyomni. Most lássuk, mi a halál oka? Aki keresni akarja, itt van a boncolási jelentésben. Hogy sokkoló halált halt. Electrocution. Hogy történhetett ez? Van bénító fegyver? Még egy probléma dolgok. Az indok. Mert rossz fér volt az áldozat is a vállok között. Szóval nekem kéne tudnom a kérdésre a választ. Nem kellett volna ellopni azt a lehetőséget. Na, csak most szereztetünk tudomást arról, amit az észidőnében, meg a Justice Forum-ban nem lehetett tudni. Őt úgy is szólítják, hogy újonc gyilkos. Persze ezt nem kell szó szerint értelmezni. Azt érti ez alatt, hogy az újoncokat basztatja. De ezt róla, hogy az újonc pórujájon is elveszítse a pert. Na, ide is bizonyíték kell.
mutassa meg a szőke... szőke szakálú arcát. Szürke szakál! Igen, erre értem. Már még az meg, hogy szürke szakálatnak nevezik. Persze nem tetszik neki. Szóval azt mondja egy jobb példát az ügyvédőnek. De ne csak a bizonyítékot mutassam, hanem mutassak még profilt is. Tehát választhatok a profil és a bizonyíték közt. És mi volt az a rossz fér, az áldozat is a vádlott között? Profiles? Ez a csaj. Ne, halljuk, hogy mondja ki a tényedet, női hang. Ez a nő. Szóval ő a barátnője Phoenix. De korábban még az áldozat. Ennek bizonyára van közben. Itt az időt esetleg kialgatni. Méghozzá a vádlottat. Nincs tétakozás. Név és kulalkozás. Phoenix Wright. Te vagy gyanúsított vagyok. Úgy érti, miért letartoztam. Egyetemi hallgató. Magyar gyártatlan. Majd mondani kell, biztos. Most a kapcsolatára beszélni az áldozattal. Az áldozat is ő. Beismerte, hogy ő volt, de nem én vagyok a gyilkos. Hótestét talált. Nem nagyon ismer. Még sosem beszélt azzal a brit. Mit valakivel. Szóval nem olyan ismerte. Nem vagyok a gyilkos. Őt még a bíró egyetett. Ugye elég naív vagyok. Most meg nevet. Valamit elfelejtettem bizonyára. Most jött a kertkérdés. Igen, de itt nem, hogy van ellentmondás. Ha a tanú hazudik, akkor mutass bizonyítékot, vagy profilt. Hát Mr. White a kliens. Még hogyha a kliensed is. Minden hazugságnak így kell derülnie. És ez is a kötelességem része. Viszont...
Több persze volt egy példa arra, hogy egyszer el kellett veszítenie a Belt, de egyes epizódból nincs olyan, amit el kell veszítenie, mert meg kell nyerni. Ott még azért kellett veszítenem, mert megér, mert a vállalat tényleg bűnös volt. Hát, hogy nem hazudtam. Ugye nem tenni lesz. Na ezzel itt HP, ugyanaz lesz a helyzet itt, mint Justice War-ban. És a... Tehát ebben a játékban is lesz olyan, hogy full penalty. Egyszer. Méteni. De ez nincs ebbe. Ha nem ismered őt... De akkor miért mondtad, hogy... Miért mondtad, hogy Brit? Szóval? Nem vagy meg egy gyilkos. Szóval adjon hozzá még... valamit ehhez, mert azt mondta, hogy itt valaki. Szóval azt mondja, hogy ugye Trico ugye ruhájában volt egy Union Jack a hátán. Itt. Csak hogy van itt egy elmondás. Én szívesen elkezdek tiltakozni, de halljam, hogyan, de mondja ki egy objection. Biztos vagy benne, hogy Union Jack? Igen, biztos vagy benne. A hátámon. Most né, látjátok ezt, erről beszélt, ez nincs ott a hátánkra. Várj! Az a trikójában volt rájön. Szóval, hogy ez a trikójában volt, akkor nem is tudhatta. Tehát nem tudhatta azt, hogy trikójában mit hol. Hogy csak kabátban volt. Hazudtál! Hát most megsértettem, az biztos. Most a gyenstő. Hát se hiszi, hogy bízok benne. Hát, de ezzel rontottam a helyzetem. Hát most köszönetet mondt, hogy elfeleztem a vádott hazugságát. Nem csak, hogy ott voltam intézni. Ilyen messzire mentem. Tép egy gyógyszer? Néhányat. És ez a kód Killer X lenne? Tehát ez a Lázelő X magyarul. Igen, ez megöli a... Várj, honnan tudod, hogy rajongolja a Lázelő X-nek? Nincs nála? Valahol elvesztette. Hova?
Szóval itt van. Szóval nem működik. Nyilvánvaló, hogy kihez tartozik ez a látható X. Ez ott van Bright... Bright úgy lenyomott a rajta. Mi? Bizonyára az ott vette fel. Bizony eldobhatta és elrejtette a kezét. Bizonyára ez is bizonyítéknak elfogadják, mert hogy a kezében volt a szövészom bizonyíték. És megfelel a bíróság számára. Most már a bűnös fénykért meg akkor Lázaro X-et is hozzáadják. És az áldozat karórája eltört. Amikor eltromos, amikor lehet sokkolva, akkor bizonyára működésképtelen lett. Úgy van egy magyarázatok erről? Hát ez bizony probléma. Mit tesz itt valójában? Azért jött, mert ő hívta. 2 éve amikor találkoztak. Aztán szétváltok 3 órakor. Amikor visszajött, akkor... fekve látta. Ebédre is korábszette a Lázaro X-et. A baleset napján. Ez egészen más. Félt, hogy nem viszi. Őt a keresztjét is. Nem adja így több hazugságot. Várjunk csak. Kell mutatnom bizonyítékot? Hold it! Mivel ügyvédőt irányítok, így vagy... Folyton! Fogom a holdét, vagy tégedet, vagy a objection partot adni. Minket ott volt a 2-4-ben akkor. Szóval volt laboratóriumai, meg minden. Jól lehetett a kémiához, meg az elektromossághoz is. Több információ kell erről. Na, éges itt mondod. Igen, de hogy ezt a magas elektromos, magas feszültségű elektromosságról mondott halt. És elég veszélyes. Szóval kábel is volt. Szóval mindenütt magas feszültségű kábelek voltak.
nem volt látható. Várjunk csak! Tehát akkor tartom. De miért jöttél vissza? Nem voltál dühösre? Az volt. Na akkor miért jöttél vissza? Hát én nyitott ablakon nem kellett volna aludnia. Szóval nyitott ablakon aludt, biztos attól lett beteg. Szóval se. Miért ettél? Mi közelnek az egészhez? Nem lehet biztosítani. Szóval Dollyval evett. Mi omlettet? Ami varázslatosan szuper. Megadott a Grossberget! Bocsi! Bizony nem kellett mutatni. Szóval visszatért valami abból a vádó. Biztos, a gyógyszer lehet, hogy kicsi sem az. Hát a valmásom nem bí... Úgyhogy érti? Még egy titok, ha? Hogyan történt a gyilkos? Hogy volt lesokkolva? Mert még nem tudjuk, hogy mi volt a gyilkos fegyver. Szóval, hát kérdés az, hogy az áldozat hogyan halt meg. Meg is kell mutatni. Bíró? Hát most ezt kéne megoldani, mert ott van a bizonyítékban. Hát még egy kezünknek is tudnia kell az alapokat a bíróság. Hogy mutassa meg a bizonyítékban, hogy történt. Ezt tudja, de volt a gépben nem is. Ezt elfelejtett. És a válasz itt van, ebben. Tehát itt kell megmondani, hogy nem történt a gyilkos.
Szóval ezt kell irányítanom. Gridet! Szóval ez az elektromos kábel. A gyilkos fegyveri. Szóval kísérletre használták azt a magas feszültségű... Mindenütt ott volt az a magas feszültség... Az a különleges magas feszültségű kábel, mert valami kísérletet végeztek. Szóval öreg. Szóval most az a vádolják, hogy a vádlott az, aki az elektromos kávéval lesokkolhatta az áldozatot. Mert ez viszont problém. És még egy bizonyítékunk is van. Az új lenyomat. Na jó, ezen a Lázor X. Szóval a kabátban van az új lenyomat. Szóval itt a mellkasámban az új lenyomat. Valami ilyesmi. Ilyen fajta új lenyomat. Szóval meglökte rá egy teszt. Hát ugye én nem kéne fogja ezt a kecskédést. Hát ebből baj lesz, az biztos. Hát most bűnösnek gondoljak a vádat. Ráthatatlan. De sajnos nincs elég bizonyíték. Most ideget akarna hozni. Van valami ott hozzá? Ezt akarod, Mr. Vaj? Még nem mondtad el az igazat, a tényleg igazat. Ha nem mondasz semmit, a bíró ideget hoz. Nem mondhatja el. Ha elmondom az igazat, akkor semmi gond. Én vagyok a védőügyvédet, bízhatsz benne. Miss Faye. Bármit is akarsz mondani? Megvédem. Fogd már be! Álljatok, Mr. Van. Elmondom, hogy mit történt volna. Fogd már be! Én voltam. Elismerem, meglökte. Szóval elismerte, hogy tényleg meglökte a vázatot. Na, hogy feldőlhette is akkor.
be. Na, pontosan így. Így lepte meg. De az a sok még nem teljesen tiszta. Igen. Féltem. Féltem, hogy elmondom az igazat. Azt gondolják, hogy gyilkos vagy. Adjatok egy esélyt, hogy én magyarázzam. És ezt köszönöm, hogy elmondom az igazat. Ugye, nem ez gond. Kösz. Valami rosszat mondott Dalira. Dühös lett és megölte. És valami erős hangot hallott. Kezdett aggódni. Ezért visszajött, de aztán holtan találtam. Ez egyszerű. Amikor megölte, akkor hozzájöhetett az a**hez. Hiszen sokkal állt a halt. Egyszerű. Elmélet. Mert fényes és hát így az áldozat aztán könnyen, de lehetett sokkolva. De víz is lehetett akkor valahol. De Elton Scarver nem volt ott, amikor... Ha lett volna otton, is is. Ítéletet hoz, hogyha ezzel nem hozok valami előményt. Csak ne adjuk fel. Ha látatlan, akkor bizonyíték kell, aki bizonyítja. Nagyon hangos volt. Van fel ütés. Szóval olyan hang volt, ami elektromosságtól. Még több információ. Elég fontos az a nagy zaj. Mi volt az a zaj? Szóval eltette az esernyőjét. Szóval esenyői esett, amikor meglökte. Lehet, hogy azt hallottam. Ez fontos. Szóval adja hozzá, szóval van más az. Na, most mutathatunk bizonyítékot.
Öcsöjtje. Öcsöjtje! Miért nem tettél valamást a zsesengyőről korábban? Hogyha elmondtam volna. Akkor visszatudott volna a vád ellen támogatni. Hogy hogy értem? Nézzük bele ebbe a fotóba. Tehát az esenyőjére esett. Miért? De hogyha közel... Az esenyő messzebb van, de az áldozattól. Bizonyára lehetom. Valaki bizony megmozdíthatta, ahol ele. Tehát az áldozat még életben volt, amikor még meglőtti. Na, az megkapod. Szóval rendőrség már rendőrségnél lehet az abszolút. Most már hozzáadódott az esélye. Hogy a szél elmozdíthatta? Az esélye! De ráesett az esélyőre. Tehát az elfújási nem jött szóba. Szóval így nem hozhat még ítéletet. Ezt megkaptad, te kösség. Ezt nehéz eljönni. Most már itt van a vádlott... Már szép volt. De még nincs ége. Tehát nem csak a keszkéd is, és itt a probléma. Van még egy tanú is hozzá. Most csak a vállottak kell kihallgatnom. Úgyhogy következőleg ki kell hallgatni Dahlia Halford. Tehát a vád szerelmét. Tehát ő is a bünti helyszínén volt. Bocs, hogy rosszít hoztam. Rosszít? Tévedsz. Látom ezt a pillanatot. Hogy hogy értem? Most 20 percet szünetet kér. Hozzá meghallgatják Dahlia Halford. De az majd a következő videóban. Bocs, azért, ami történt. Legalább a végén nem volt az igazat. Végig nyugodt, dehogy is. De a következő tanuló dal lesz. Azért gondolja, hogy megmenti. De hát ezt hogy gondolhatja? Első bizonyban itt nem volt olyan, aki lehet volna annyian gonosz. Mert szerelme, az, abból gondoljuk. Nem tudnál többet mondani Dahliáról róla? Nyolc hónappal ezelőtt találkoztak először
a bíróságon. És ügyvédségét tanult. Csak hogy összefutottam. Azt gondolta, hogy ez a sors. Ez a volt. És ilyen ajándékot is kapott. Szimbólumként, de a látszat csak. De szóval ő viselte. Levette, aztán neki adta. Azt gondolja, hogy ajándék. Elég kis üveg, az biztos. Boldoggá tette. Meg akarta osztani boldogságát a világban. Azt akarja, hogy adja vissza. Augusztus 27-én történt a... Igen. De ezt honnan tudom? Hát van még bizonyíték, hogy mi történt a... Gyilkosság a... Pere. Hát sajnos ez Miának elég fontos per. Most Grossberg úgy véli, hogy így a mostani ügynek, meg a 8 hónapa ezeti ügynek van valami köze ehhez az egészhez. Tehát kell, hogy legyen, arra kell rájönni, hogy mi az összefüggés a 8 hónapa ezeti történet és a jelen között. Be akarja fejezni magát. De hogy pert nyerjek, az nem elég ez az információ. Grossberg elmegy, hogy utána nézzen a 8 nappal ezeti ügy. A szünetek vége. Jobban indul. Folytatjuk. Jó, ennyi volt. Ha tetszett, iratkozzatok fel a csatornát. Aztán legközelebb, hogy folytatjuk mi a fél legnagyobb perével. Mára búcsúzom. Sziasztok!